Égség, jó napot kívánok! Honnan indítsuk ezt a történetet, azt nem tudom. Mert ugye hosszú ideig ugyanazt az életet éltem, mint a normális emberek. Én vagyok emberbarát. Sima csoki 4, a Mártott 8. Tanulmányaim befejezése után egy pénzintézetnél helyezkedtem el, és éltem a magam hétköznapi életét. A problémát az jelentette, hogy az emberek többsége sosem elégszik meg azzal, ami van. 3-4 év után, miután már a szakmában dolgoztam, azt gondoltam, hogy elég érett vagyok arra, hogy én befektetési tanácsokkal, illetve konkrétan befektetéssel foglalkozzam. Természetesen már akkor is a pénzintézeteknél viszonylag jól kerestek a dolgozók. Nyugat-Európában viszonylag nehezen lehetett jobb minőségű autókat behozni, hát ez akkor már megadatott nekem. Hihetetlenül nem tudtam kezelni ezt a lehetőséget. Ha nagyon egyszerűsíteni akarnám a történetet, akkor mégiscsak egy kezdetleges piramis idézőbe tett játéknak nevezném ezt, de nem játék volt. A Banánhéj egy nagyon fontos rossz döntésnek az eredménye, és miután abban az időben én voltam az aláíró és a cégnél teljes vagyonnal feleltem a befektetésekért, ezért elsősorban én voltam az, aki ebből a legrövidebbet húzta. A szüleim meghaltak egy autóbalesetben, én azt gondoltam, hogy innentől kezdve nincs nagy motiváció már az életben. Az alkohol. Mámoros állapotban tudtam elviselni a hétköznapokat. Mert a siránkozás rosszállapot miatt, a kudarcok miatt, a veszteségek miatt, a betegség miatt, az elveszettség miatt kevés. A vádiratban ugye szerepelt a hivatali jogkörrel való visszaélés és sikkasztás, csalás, lopás. Az én büntetésem esetében fennállt az, hogy nem fekve kell eltöltenem a letöltendő időszakot, hanem dolgozhatnék is. És akkor különböző más intézetekbe vittek ilyen munkábeállításra, a festők brigádjába kaptam helyet. Megbélyegzett egész életemre, hogy a szakmámban már sohasem, akkor sem, de utána sem tudtam elhelyezkedni, és ez a mai napig így is van. Elkezdtem felépíteni elméleti síkon egy teljesen más életvitelt, ami ugyan számomra tök idegen volt, teljesen távol állt tőlem, de meg kellett próbálni, hisz más lehetőségem nem volt. Nincs menedékem magam előbb. Mert nincs menedékem magam előbb. Mindaddig menekülök. Mindaddig menekülök. Nem látom önmagam mások szemében és szívében. Még nem látom önmagam mások szemében és szívében. Konkrét életcélok nem nagyon voltak, túlélésre ment a történet. Viszont pont amiatt, mert hogy ez egy ilyen látványos mélyrepülés volt, tehát hogy azt gondolom, hogy egy viszonylag rendezett családból, egy rendezett körülmények közül jó egzisztenciával, jó állással a hátam mögött, széles kapcsolatrendszerből eljutni odáig, hogy az ember szabadul egy börtönből, és utána konkrétan nincs is kihez mennie, mert nincs, aki várja. Ez egy olyan feladat, vagy egy olyan, igen, egy feladat, hogy ezt
szinte kihívás meglépni, hogy na most akkor egyedül mire vagyok képes. Mindaddig nem vagyok biztonságban mások előtt. Mindaddig nem vagyok biztonságban mások előtt. Meg nem osztom velük végre titkaimat. Még meg nem osztom velük végre titkaimat. Sehol nem derült ki, hogy nekem nincsen bizonyítványom arról, hogy én szobafestő és mázoló iskolát nem végeztem. Már nem kellett azzal bívelődnöm, hogy a nyakkendőt hogy kössem meg, hanem itt egyszerűen csak fel kellett venni a munkás overált, és be kellett állni a sorba. Teret hódított nálam is az igen, hogy sik együtt inni a brigáddal. Először csak a nap végén ittunk egy-egy sört, aztán a később már a nap is így indult, sőt már néha az ebédet is helyettesítette. Még attól félek, hogy megismernek. Sem magamat. Sem másokat nem ismerhetek meg. Egyedül leszek. Inni kell, ugye enni kellett, hát akkor elsősorban a lakhatás került veszélybe, és pórul is jártam, mert megszűnt az albérletem, mert nem tudtam fizetni azt az albérletet. A következő fordulóban már beéri az ember egy kisebb albérlettel, aminek alacsonyabb a rezsiköltsége. De ezt is kinövi egy idő után, és mi marad más hátra? Maradnak ezek a munkásszálló jellegű panziók, és az pedig brutális. Hol találhatnék egy ilyen tükörre? Hanem a közösségünkben. Másokkal együtt. Végre tisztán megmutatkozhatom önmagam számára. Nagy volt a haja, borostája volt, szakálla volt, széttaposott, ilyen edzőcipőben volt, 3 frotírzokni, 4 suhi melegítő, és a mentális állapota is rettenetesen elhanyagolt volt. Nem álmai polgársaként, nem is félelmeim törpélyeként, hanem úgy, mint egy személy, aki része az egésznek, és részesedik az egész céljában. Most ahhoz képest teljesen nyílt, előzékeny, őszinte, udvarias. Kellett neki idő arra, hogy észrevegye azt, hogy itt rendes emberek között vannak. Ezt a közösséget a szocioterápia jellemzi, tehát elsősorban az emberi kapcsolataiban sérült a beteg, ezért a kapcsolat vonalán történik a kezelés. Önvár. Depresszió. Rengeteg félelem. Nem tudom kezelni. Húzni kellett volna. Önelfogadás. A mi célkitűzésünk, hogy társadalomképessé tegyük az embereket. Ne csak egy javulás vagy egy felépülés szintjére jussanak el, hogy megszűnt pillanatilag a drog vagy alkoholészségem, hanem hogy olyan ember legyen, aki a társadalomban is megállja a helyét, a családban van lakhatása, munkaviszonya, és nem másokból él, hanem ő segít másokat. Olyan kedvességgel és olyan jó szívvel, olyan önzetlenül álltak az emberhez, olyan segítőkészséget tapasztaltam meg, amit viszont soha az életemben nem. A sikeres vizsga után az alapítvány sütőüzemében munkaszerződést kaptunk. Hát ez óriási dolog volt, ha visszatekintek onnantól az elmúlt 5 évre, amikor napi bérért dolgoztunk, vagy éppenséggel bejelentett állásom nem volt. Nem leszek több egyedül, mint a halálban, hanem élni fogok, önmagam és mások számára. Egy középvezetői beosztásban fogalmazunk, így dolgozik most a pékségben. Több ember tartozik a keze alá. Nagyon humánosnak tartják. Elég sok idő eltelt, mire megtaláltam a boldogságot.
Egyrészt azt csinálom, amit szeretek, örömet lelem a munkában. Aztán egészségesnek mondhatom magam. Olyan emberek vesznek körül, akik azt gondolom, hogy szeretnek, mert ezt érzi az ember valamilyen szinten. Megbecsülik a munkájáért és azért is, amit elért és felépített. Azt mondják, hogy ha neki sikerült, akkor nekem is. Úgyhogy ez még hitet is ad.